Here they come. Here they come. Here they come. Well, it was one of those days, larger than life, when your friends came to dinner and they stayed the night, and then they cleaned up. Nem tudja, akinek én vagyok a férje. Nem az én feleségem, hanem én vagyok az ő férje. Tudjátok róla, imád 10 éve, és hát gyere ide, fiam. És itt van a mi közös gyermekünk is, aki már 7 éves elmúlt. Ugye van ez a Petőfi vers, hogy egész úton hazafelé, azon gondolkodám. Ez a probléma nálam felmerült néhány hónap ezelőtt, hogy lehet megünnepelni ezt a felező időpontot. És hát úgy gondoltam, hogy bármilyen ajándékot vennék. A toronyóra láncot nyakába akaszthatnám. Bármit csinálhatnék. Egy művésznek attól nagyobb ajándék nem lehet, hogy egy kiállítást szervez az ember, és egy katalógust ad ki neki, amelyik az utóbbi éveknek a munkáját tartalmazza. Sikerült mind a kettő, és hát nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ilyen sokan jöttek el a mai nap folyamán. Én úgy gondolom, hogy ez egy jó este lesz, ahogy elnézem, majd gondoskodtunk arról is, hogy szomjan és éhen nem maradjunk, de arról majd a későbbiek folyamán fogunk beszélni. Én most ezt a bevezetőt, mert a végén még kell beszélnem, nincs mese, nem is nyújtanám tovább, hanem megkérném Nagy Katalin művészettörténész, az NLTA alapító tagját, hogy nyissa meg a kiállítást. Köszönöm szépen! Szeretettel köszöntök én is mindenkit! Szent Ágoston szerint a jövő valójában egy 3-as értelmű jelen. Jelen először, mert amikor visszatekintünk a múltra, következtetünk belőle a jövőre nézve. Jelen másodszor, mert ha megértjük mindazt, ami körülöttünk zajlik, akkor látjuk a jövőbeli változásokat. Jelen harmadszor, mert a jelen tudásunk alapján vagyunk csak képesek elképzelni a jövőt. Góra Orsolya képein is ilyen 3-as értelmű a jelen idő, mert a múlt, mint emlék, épp úgy a jelen része, mint az álomszerű vízió, melyet akár utopisztikus jövőként is interpretálhatunk, és a kézzel fogható jelen, a festő személyes élményanyaga, a bebarangolt helyszínek Budapesten vagy Budaörsön. Kép címeiben mi vagyunk az időben, vagy az idő létezik mi bennünk, miért nem tud a múlt múlttá válni. Orsi világosan megfogalmazza, hogy milyen kérdések foglalkoztatják, miközben festményei egy keskeny sávon mozognak, melyet az álom és a valóság illékonysága határoz meg. Akkor fejezte be az egyetemet, amikor átléptünk egy új évezredbe. Festészetének gondolkodásának alapjait az előző századból hozta magával. Talán ez az időugrás is erősen megérintette. Kezdetektől fogva élénk színekkel dolgozott, érdekelte a színek lélektani hatása, és egyre mélyebben elmerült a különböző színtanok tanulmányozásában. Állandóan kísérletezik a pigmentek egymásra és a nézőre tett hatásával, kutatja a különböző festékrétegek viselkedését, a transzparencia lehetőségeit. Művészetét a kezdetek óta egyszerre jellemzi a rendszerelvű tudományos alapokon álló gondolkozás és egy romantikus, melankolikus, meditatív festői attitűd. Képein egy belső immanens világ, az élethelyzetek, a személyes sors változásai vetülnek, a valós élményekből forrásozó, mindannyiunk számára ismerős vagy felismerhető látványelemekre. Városi és természeti környezet, emberalkotta építmények, hidak, épületek, villamosok képeinek legfőbb témái. Hol imaginárius örvényekben tobzódó kozmikus szférák között bolyong, hol mintha visszatérne a földi terepre, a végtelenbe kanyargó utakat járja be.
Jellegzetes színvilágából kiragadnék egy színt, a sárgát, mert ezt különösen gyakran használja. A dunai hidakat, a budaörsi helyszíneket ábrázoló legújabb képeink közelebb került a klasszikus tájképestészethez, de a látomásos felfogás továbbra is megmaradt, és a sárga szín kedvelése is. Amihez ragaszkodik, az az ember hiánya. Miközben azt érezzük, hogy a látványvilág, a városi vagy természeti terek magukkal ragadják a nézőt, magányosan mozgunk a festővilágában. Éppen ez a magány kényszerít bennünket a befelé fordulásra. A festészet történetében a különböző kultúrákban, illetve korszakokban sokszor egymással ellentétes hangulatok kapcsolódtak az egyes színekhez. Ha csak a sárga árnyalataira gondolunk, volt, amikor pozitív érzelmeket szimbolizált a sárga, máskor épp ellenkező jelentéssel ruházták fel. Az ókori Egyiptomban például az okkersárga a leggyakrabban használt pigment volt a falfestményeken. Az aranynál sárosabb tónusú okker, a bőrszínek, az égbolt ábrázolására, valamint az isteni és az örökkévaló szimbolikus jelzésére használták. Ha időben és térben nagyot ugrunk, és a padovai aréna kápolnában feltekintünk Giotto Júdás csókja jelenetére, akkor azt látjuk, hogy Júdás köpenye, melyel szinte beborítja Jézus alakját, sárga színt kapott. Giotto azért használta a sárga vasföldet és az ólom ónsárgát, mert abban a korban a sárga negatív asszociációkkal járt. A sárga szín jelképezte az áruló tanítvány hitványságát. A sárga negatív konnotációja annak is volt köszönhető, hogy a sárga festék régebben mérgező anyagot is tartalmazott. Most ne féljenek, itt elmondom szó. Umberto Eco a Rózsa neve című regényében például Arisztotelész mérgező könyve gyilkolja meg a kolostorban élő szerzeteseket. A könyv sárgára festett lapjai azért voltak mérgezők, mert arzént tartalmaztak. Ha viszont ismét nagyot lépünk az időben, és Van Gogh sárgáinak jelentésére kérdezünk rá, akkor erre maga a festő adta meg a választ, számára a sárga, a szeretet és a hűség jelképe volt. A holland festő egyébként fontosnak tartotta a színek egymáshoz való kapcsolatát. Nincs kék szín, sárga és narancs nélkül, írta testvérének. Ez a színkombináció Orsi képeire is nagyon jellemző. Nála ez a színpár leginkább a transzcendencia kifejeződése. Egy másik visszatérő és jellegzetes vonás Orsi számos képén a kanyargó út, mely a két tér mélye felé tart. Perspektívikusan rövidül, a végtelenben felsejlő horizont felé fut. Azt érezzük ezeket a képeket nézve, hogy mi magunk megyünk ezeken az utakon. Felfeldereng előttünk a cél a messzi távolban, s miközben egyre közeledünk feléje, érezzük, hogy azt a távoli pontot sohasem fogjuk elérni. Mintha egy uruguayi író-költő Eduardo Galeano gondolatai képesülnének a munkákon. Idézem. Az utópia a horizontomban. 2 lépéssel közelebb lépek, az meg 2 lépéssel távolabb kerül. Még 10 lépést lépek, és a horizont 10 lépéssel távolabb fut. Akármennyit gyalogolok, soha nem fogom elérni. Tehát mi az utópia célja? Menni tovább. Itt egy meglepetés ért a kiállításban, mert ugye voltak olyan képek, amelyek nem kerültek be a katalógusba, és ugye én közben megírtam ezt a szöveget, amiben a horizontnak tényleg jelentősége van, és erre azzal sem szembesülök, hogy Orsinak az egyik új képén, ami ott is, meg ott is látható, az a címe, hogy amikor a horizont pereméhez érünk. Úgyhogy a találkozott igazából, meg nevezzük megérzésnek. Szóval kívánom, hogy Szent Ágoston jövő értelmezése, illetve Galeano utópia felfogása segítse a kedves nézőket a kiállításban, és boldog szülinapot kívánok, és ezt én direkt nem csomagoltam be, mert annyira büszke vagyok rá, hogy egy neked való könyvet találtam, és ezért mindenki, hogy irigykedhessen, szeretnék boldog szülinapot. Katinak ezt a
rövid és annál tartalmasabb bevezetőt, amivel bebizonyítják. Nem, ez pont jó, azért mondom, hogy pont jó volt, mert általában van olyan kiállítás megnyitó, amikor már csak a kiállítás megnyitója beszél, a többiek nem hallanak semmit, mert mindenki mással beszél. De itt ez nem fordulhatott elő, úgyhogy annál is nehezebb dolga volt egyébként, mert ennek a katalógusnak is ő írta a bevezetőjét, amit majd oda tudok adni néhány embernek, és meg kell köszönnöm nem csak ezt, hanem meg kell köszönnöm ezt a munkát, amit a szerkesztéssel végzett a Kati. Nem volt egyszerű dolga, nagyon gyorsan csináltuk meg a katalógust egyébként. És akkor folytatnám a köszönet mondásokat Bogár Gyurkával, aki a katalógust tervezte. Megköszönöm Mester Tibornak a fotós munkát, ami alapján ennyire szép, színhelyes retrókat lehetett készíteni, és hál' Istennek köszönhetek néhány szponzort is. Van, aki itt van, aki nincsen. A borról és a pezsgő részéről majd látni fogjátok, és nagyon finom. Dr. Bíró János gondoskodott. Dínyés József, Kertész László, dr. Kovács Ádám támogatta a kiállítást, aki ugye a Bitwise tulajdonosa, és elég komolyan hozzájárult ehhez a katalógusnak a létrejöttéhez. Rajtuk kívül Móricz György és Pető Éva volt az, aki segítette ezt az egészet. És felhívom a figyelmet mindenkinek, hogy ezen a kiállításon kívül, ugye, ami a színszekvenciák címet viseli, és 2021 és 2024 között készült munkákat tartalmazott, talán van olyan, ami a befejeződő 2025-ben, ugye. Ezen kívül egy kiállítást látnak a Miskolc Misszionár Galériában, amelyik Orsinak a festészeti munkáit mutatja be, válogatás, kis válogatás 1997 és 2015 között, és remek képek vannak, tényleg érdemes elmenni, megnézni. El akarom még annyit mondani, hogy természetesen, bár ez mindenkinek újdonság lesz, a kiállított képek megvásárolhatóak, és sőt, annyira megvásárolható, hogy akár részletre is lehet képeket venni, mind a két helyen. Annyi maradt még feladatul, hogy elmondjam nektek, hogy ha itt egy kicsit, akkor fel lehetne fedni azt a... Tehát az a kérése, hogy mindenki fogjon egy pohár pezsgőt, de aki nem akar pezsgővel kocintani, az ásványvízzel vagy mással is kocintat, és kocintsunk Orsinak az egészségére. Köszönöm szépen! Bocsánat, még két nevet nem mondtam, úgy hiszem, hogy mondtam, a Bolbinyi Zoli meg a Homoki Péter nevét, akik a kéterénknek gondoskodtak ezen a remek napon.